Sziasztok, Tóth Marcell vagyok, SolarKit ügyvezetője. Szia Norbi! Szia Marci! A legrégebbi kollégánk, 4 éve dolgozunk együtt, több mint 3000 rendszert megépítettünk, és azért szívügyünk a környezetbarát, energiahatékony ingatlan. Na hát ő ugye a legkisebb paletta, az egyfázisú inverterek. De ő itt egy 5 kW-os, nagy favorit, ugye ezt nagyon sokan szeretik vinni. Az egyfázisú? Egyfázis 5 kW-osat. Ezzel teljesen szügetüzemű rendszert tudunk építeni. Igen. Ilyen kis weekend házakba is csináltál már. Van, amikor egy generátorral, egy aggregátorral egybekötötted és együtt kommunikált. Igen, egy szőlőnek a közepére. Nagyon szép lett egyébként. Izgalmas Na hát volt. végignézzük, mi van benne, vagy igazából? Persze. Na hát akkor egyből itt az elején. Az mondjuk egy kicsit visszahajtjuk. Ugye adják gyári csatlakozókat hozzá, egy AC csatlakozó, amivel ugye be lehet kötni az invertert, ezeket is, ha gondolt, kibonthatjuk. Igen. Ő a kommunikációs csatlakozója. Ő az AC csatlakozója. Ugye oda kötjük be a hálózatot. Adják ugye gyári NC4 csatlakozókat. Mínusz pozitív, ugyanúgy, és illetve a kommunikációra még kis érvékhüvelyeket. Ezeket nyugodtan visszarakhatjuk. Ugye van benne gyári dokumentáció, leírások, wifi antennája, illetve maga a konzol, amivel ugye föl lehet szerelni a falra. Igen. Őt mind adják a csomagolásba. A nagykereskedésünkben megtalálható az összes termék, solarkit.eu weblap címen, illetve e-mailen, telefonon is lehet írni. Na és ez nagyon kis aranyos. Na, ugye ő az egyfázisú, belőle ugye 2 kW-tól van egészen az 6 kW-ig. Ugyanekkor az összes, ugyanígy néz ki, minden ugyanez, csak teljesítmény van különbség. Mik a legfontosabb tudnivalók, adatlap mondjuk így adatlap, felolvasva? Felolvasva igazából legfontosabb ugye 2 munkapont, munkapontonként egy-egy bemenet, a nagyon kedvelt akkumulátor csatlakozó, ugye őt lehet már aksizni. DC kapcsolója, ugye ezzel lehet leválasztani a napelemeket róla, egy nagyon egyszerű kis kapcsoló. 3 LED van rajta, alkalmazásban tudunk nyomon követni róla minden működésbéli funkciót, úgyhogy ezek igazából csak állapot visszajelzők. A Fusion Solar alkalmazást Androidra, Apple telefonra mindenhova letöltve, abba mi is távmonitorozzuk, illetve az ügyfélnek a számítógépén, meg a mobilján is ott van. Igen. Ugye ő az egyfázis, aki tud teljesen szigetüzemet, tehát abszolút hálózat használata nélkül, lerakod a mező közepén, raksz rá 3 darab napelemet, és működik. Ez vagány. Igen. Igen. Ő ugye csak az egyfázis, amit ezt tudja, és ugyanígy tudsz a mező közepére mellé még akkumulátort is rakni, és akkor tudsz energiatárolással is játszani, hogyha mondjuk ugye este neked szükséged van energiára, akkor ugye belőle ugyanúgy ki tudod venni hálózat nélkül. Ilyen rendszerünk is van egy pár. Nagyon jól működnek egyfázisú inverterrel együtt. Például tanyavilágban, ahol eddig ugye nem volt abszolút semmi energia, vagy áram, bekerül egy kis inverter. Hány napig tud ellenni szerinted egy normál családi ház, ahol 2-3 ember lakik, vagy 4 ember, nincsenek olyan nagyon nagy fogyasztók, hány napra tudja? Vagy ezek a kis weekend házak, amiket ilyen nyaralókba telepítettek, van egy hűtő-fűtő légkondi, 1-2 napig elment róla? Én inkább azt mondanám, hogy nyilván ez aksi kapacitás függő, de ezek inkább arra jó az akkumulátor ilyen esetben, hogy ha napközben ugye süt a nap, föltölti az aksikat, és ugye napközben a napelemről működik az egész ház, akkor az éjszakát az akkumulátorral át tudják húzni. És akkor új nap virrad, újra föltölt az akkumulátor, újra a napelemről megy az egész azért ház. Így több napot már nagyon nehezen. Ugye 15 kWh-t mondjuk ráteszünk egy töltésvezérlőre. És ugye 30-at lehet egy inverterre, nyilván, hogyha... Már elképesztő forintális vagy eurós összegek sajnos. Igen, illetve egy 5 kW-os inverter, mire föltölti a 30 kWh-t, az ugye legalább 6 óra. Tehát, hogy irdatlan sok idő kell neki, amellett, hogy a házat még is el kell látnia. a napsütés, így van, értem. Tehát itt a napokat azért nem feltétlen húznak át vele, attól függ, hogy ugye mennyikor a fogyasztás, és mennyi villamos berendezés van a házon belül. De inkább ez az, hogy mondjuk egy nap lementétől napfelkeltéig ugyanúgy tudnak mindent használni. Így van. Izgalmas.